Szép jó napot, sziasztok! Üdvözlünk mindenkit Kína fővárosából, Tajpeiből, és ez most így elég furcsán hangozhat, hiszen hogyha az ember ránéz a térképre, akkor valószínű Pekinget mondaná elsőre Kína fővárosának, viszont a történelem úgy hozta, hogy két Kína is létezik, a kontinentális szárazföldi Kína a Kínai Népi Köztársaság, Tajvan pedig, aminek Tajpej a fővárosa, a Kínai Köztársaság. De hogy ez miért alakult így, azt majd el fogom mondani ebben a videóban később. És az első dolog, ami így megcsapott bennünket, amikor kiléptünk a reptérről, az az irgalmatlan magas páratartalom. Ez még hozzájön ez az esős idő, de azért reméljük, hogy ki fog majd tisztulni itt az időjárás későbbi napokra. És nem csak meleg van, hanem minden egy kicsit nedvesebb, sűrűbb a levegő. Ha pedig egy kis nyüzsgésre vágytok, akkor semmiképpen ne adjátok ki a Ximending sétálónegyedet. Ez egy klasszikus bevásárlónegyed, rengeteg bolttal, mindenféle márka megtalálható itt. Lehet, hogy nem tudtátok, de Tajvan a bubble tea hazája, itt találtak fel a bubble tea-t, amely meghódította az egész világot. Amúgy hivatalos neve nem is bubble tea, hanem boba tea. A boba pedig ilyen pici kis tápiókagyöngy, amelyet itt meg tudjátok nézni, hogyan készítenek a Ximending sétáló utcában. Ez a Xingfutang, amely Tajvan number one-ja. Itt készítik ezeket a tápiókagyöngyöket, nézzétek, kézzel. Ezek kerülnek bele ott a teákba. És úgy döntöttem, megkóstolom ezt a boba tea, de hát nézzétek meg, kínál itt a tér közepén a sorvege, úgyhogy szerintem ez most itt kimarad, de majd valahol azért iszunk egy jó bubble tea-t. Szerencsére elállt az eső, kisütött a nap, és abban a pillanatban 30 fok lett, és égett a nap. Most keresünk egy éttermet, és megnézzük, hogy milyen kaják vannak itt Tajvanon. Kínában, illetve Dél-Kelet-Ázsiában nagyon népszerű közösségi étkezési forma a hotpot, azaz a forró tányér. Most beültünk egy ilyen hotpot étterembe, ami ráadásul all you can eat, magyarul addig eszel, amíg akarsz, és megmutatom, ilyen osztott tálban hozzák ki a csípős, illetve a sima alaplevet. A leveshez kérhettek többfajta húsit, ráadásul vagyumarhát, új-zélandi marhahúst, különböző rákokat, tengeri herkentjüket, és magatoknak főzitek meg itt a húsikat ebben a forró lében. Dobunk is bele ebből a... Wow! Ezt nézzétek, a vagyumarha. Mehet bele ide. Egy-két perc, aztán hami. És azon kívül, hogy már az alap is egy nagyon laktató csomag, ez a kétfajta leves, illetve a különböző húsok, tudtok választani hozzá még rengeteg mindent. Ez is benn van az árban, meg fogom mutatni, hogy mi az, amivel még meg tudjátok turbozni a leveseteket. A
Az ital is benne van, különböző gyümölcslevek, teák, Coca-Cola termékek, különböző dressingek. Wow, és még a sörök is, illetve az alkoholok, tudtok magatoknak csapolni, amennyit akartok. Illetve, ezt nézzétek, Mövenpick és Häagen-Dazs zsírkrémeket is lehet itt kajálni, ami belétek fér. Pedig a különböző tengeri herkentyűk, illetve zöldségek, gombák. Ó. Megkóstoljuk ezt a Taiwan Beert. Ups, ügyes voltál, Krisztián. Hú, nagyon jól laktunk, azt gondolom mindenki. A minik még itt fagyiznak, és közben fizettem is. Fejenként nagyjából 7000 forint egy ilyen mindent bele kaja. Szerintem nem vészes, főleg azt figyelembe véve, hogy milyen minőségű húsokat, illetve tengeri herkentyűket tudtok itt tenni. Én azt gondolom, hogy egyszer beleférhet egy ilyen lakodalom. Kipróbáltuk, tetszett. Azért minden nap nem fogunk ide járni, de amúgy szerintem azért nem vészes. Az alkohol, ja. Nem anya. Amúgy azért nem vészes, fejenként 7000 forint. Az otthonihoz képest. Ja. Itallal minden nap. Ez a tér pedig itt Taiwan legjelentősebb történelmi szimbóluma, és ha már ezen a téren vagyunk, akkor gyorsan és nagyon röviden elmondom ezt a két Kína sztorit. Két nevet kell megegyezni, az egyik Mao Zedong, a másik pedig Chiang Kai-shek. 1945-ben Japán elvesztette a világháborút, kapitulált, és így Taiwan visszakerült Kínához, akkor még csak egy Kína létezett, amelyet a nacionalista Kuomintang párt irányított, Chiang Kai-shek vezetésével. Viszont ezzel egy időben kirobbant egy polgárháború. Az egyik fél ugye a nacionalista Chiang Kai-shek volt, a másik pedig a kommunista Mao Zedong. Mao Zedong legyőzte a Chiang Kai-shek vezette oldalt 1949-ben, és Chiang Kai-shek pedig fogta magát, valamint Kína szinte összes műkincsét, aranyát, plusz 2 millió pártkatonát, és elmenekült Taiwan szigetére. Chiang Kai-shek megalapította Taiwanon a Kínai Köztársaságot, Mao Zedong pedig a kontinentális Kínában megalapította a Kínai Népi Köztársaságot. Így lett ez a két Kína. Egyébként mindkét fél azt gondolta, hogy az övé az igazi Kína, és bizony azzal, hogy Chiang Kai-shek megalapította ezt a Kínai Köztársaságot, egy 40 éves diktatúra időszaka kezdődött el, fehér terroré. Abban az időben Taiwan nem volt demokrácia, szigorú központosított rendszer működött, amit ma már egyébként sokan kritizálnak, és pont ezt teszi ezt a helyet érdekessé. Ez a hely ugyanis a Chiang Kai-shek emlékcsarnok. Chiang Kai-shek emlékére alapították meg ezt a hatalmas csarnokot, de mindazok mellett, hogy Chiang Kai-shek egy erős, véreskező diktátor volt, a 60-as évektől hatalmas gazdasági fejlődés következett be, nagyon erős iparosodás, és egyébként a 80-as végén pedig elindult Taiwan a demokrácia útján. Pucsi! De 40 évig tartó diktatúra ide vagy oda, Taiwan bizony már az egyik legerősebb gazdasága a világon. Elég csak kiemelni a félvezetőgyártást, chipgyártást,
Szóval egy nagyon fejlett és modern ország, és egyébként nem véletlenül akarja újra a keblére ölelni a nagy kontinentális Kína, amely bizony elég komoly geopolitikai feszültségeket okoz most is a világban, de politizálni nem fogunk, erről ennyit. A Lungshan templom Tajpej egyik legrégebbi és legismertebb temploma. Több vallás is keveredik itt, a buddhizmus, a taoizmus, illetve a kínai népi hitvilág. Több mint 100 különböző istenség lakik itt, a legismertebb talán Guanyin, a könyörületesség istennője. Okay. Átmetróztunk a Sinyi negyedbe, hogy megnézzük ezt a szuper látványosságot. Ő itt a Tajpej 101, a világ egyik legmagasabb épülete, és valami elképesztő látvány. Az eddigi videók alapján tudhatjátok, hogy van egy kis perverzióm a magas épületekkel kapcsolatosan, szóval majd ide is fel fogunk menni, most nem, most csak itt megnézzük ezt a részt, de mindenképpen fölmegyünk majd oda a 101. emeletre. És egyébként itt is van olyan lehetőség, mint Csánkhájban volt a Gym motorolnál, ki lehet menni a tetején, biztonsági hevederekkel. Még nem döntöttem el, hogy kimegyek, de majd meglátom. Szerintem kimegyek. És így élőben látva ezt az épületet, még hihetetlenebb sztori Alex Honnold sztoria. Ugye ő volt az, aki mindenféle biztosítás nélkül megmászta ezt az épületet kívülről. A Netflix adta ezt élőben, és sikerült is neki. Hát ez valami emberfeletti teljesítmény. Elnézve ezeket a sík üvegfelületeket, kevés kapaszkodót. Hát le a kalappal Alex előtt. És ahogy máshol is lenni szokott, itt is a Tajpej 101 aljában hatalmas luxuspláza. Igazából nem is láttam ilyen kisebb márkákat, csak ezek a tényleg menős luxusboltok vannak. Ha szerettek shoppingolni és van pénzetek, akkor ide is eljöhettek. A Balenciagáról jutott eszembe, múltkor láttam egy videót. Van nekik luxus szemetes zsákuk, sárga színű, nejlonzacskó, és potom $1700 meg is vehetitek. Szerintem mindenképpen az $1700 szemetes zsákké a jövő. Lenyűgöz el az épület. És egyébként innen lehet felmenni a kilátószintre is, úgyhogy legalább ezt is megtaláltuk, és már tudjuk, hogy hol kell majd felmenni. Tajpej 101-be. Ezt nézzetek, de jól néz ki, van ilyen sétány így az út fölött.
Ennek a Taipei 101 melletti résznek elképesztő hangulata van. Rengeteg utcazenész, ilyen kiülős teraszos helyek, mindenféle konyha van. És szerintem elfogyasztjuk itt valahol a vacsoránkat, keressünk valami jó kis éttermet. És ez a fenti sétány, ez a Skywalk végig megy itt az épületek között. Konkrétan plázából plázába tudtok menni. Ez ismerős azért Bangkokból ez a megoldás. És ami feltűnt így Taipeiben, hogy nem múlt el az 50-60 év japán elnyomás. Építészetileg, illetve minden szempontból felfedezhetők japán jegyek. Például ilyen rengeteg japán étterem is van, most mi is beütünk egybe, úgyhogy most a japános kaját eszünk a Osaka Osóban. Ezt nézzétek, ezek itt nem kávé tartályok, hanem tea. Készülnek a finom bubble tea-k. Nem vitás, hogy a 7-Eleven bolthálózat nagyon népszerű Ázsiában. Legyetek akár Japánban, Dél-Koreában, Tájföldön, vagy éppen Tajvanon. Itt is rengeteg ilyen bolt van, egy-egy utcában akár több is, és itt egy picit megfejlik azzal, hogy vannak tematikus 7-Eleven boltok is, van Mickey Egeres, Pokémonos, Popmartos, vagy éppen Hello Kitty-s. És a bónusz itt Tajvanon, bárhol is vásárolsz, kisboltban, étteremben, kávézóban, egyéb szolgáltatónál, akkor részt veszel a blokkoddal, az úgynevezett blokklottón. Ezt a számsort kell nézni, ez az YR, és utána a 8 számjegy. A betűk nem játszanak, csak a 8 darab szám. Ha csak 3-tól 7 számot találsz el a 8-ból, akkor kisebb, közepes nyeremények várnak rád, néhány száz tajvani dollár, viszont ha eltalálod mind a 8-at, akkor akár tiéd lehet a jackpot is, ami nagyjából 10 millió tajvani dollár, olyan 100 millió forint. És azért 100 millió forintért már megérne visszajönni Taipeire, mondjuk nyeremény nélkül is megérné, mert nagyon tuti hely. Szóval gyűjtsétek a tajvani blokkokat, és otthon majd ellenőrizzétek szépen a húzást. Tajvan szerintem amúgy is egy nagyon szuper hely, de ezekkel a kis apróságokkal még szerethetőbbé válik. És eddig bármelyik 7-Elevenbe jártunk, mindenhol kapható ez a teában főtt tojás. Nem néz ki valami gusztusosan, de ahogy láttam, a helyiek előszeretettel veszik, nagyon szeretik. Megnézzünk egyet közelebbről is. Hát nem tudom, hogy repedezett a héja is. Ha szeretik, hát szeretik, én biztos, hogy kihagyom. Nem néz ki gusztusosan. És hogy mennyire népszerű dolog ez a blokklottó itt Tajvanon. A helyiek előszeretettel szedegetik össze az utcáról is az elszórt blokkokat, vásárlási nyugtákat. Nyilván a külföldiek többsége nem ismeri ezt a játékot, úgyhogy eldobálja ezeket a szelvényeket. Ők pedig összeszedegetik.